hírei ma. Köszöntöm a hallgatókat! Kumin Viktória vagyok, kezdődik a Trend idők, mai témáink röviden. Orvosi diagnosztikára fejlesztett egészségügyi asszisztens ChatGPT segíthet megfejteni a leleteket. Majdnem 100 000 egészségügyi dokumentumot tanítottuk be, magát a mesterséges intelligenciát, és alapvetően gyakorlatilag minden egészségügyi kérdésre tudja a választ, ezáltal nem is fog halucinálni. Trendidők. És ha már a modern technológiát a segítségnyújtással, gyógyítással összekapcsoljuk, érdemes beszélnünk a mesterséges intelligenciáról is. Ma már Magyarországon is találkozhatunk orvosi diagnosztikára fejlesztett egészségügyi asszisztenssel, amely képes tüneteket elemezni, konkrét megbetegedések gyanúját ellenőrizni, és szükség szerint szakorvoshoz irányítani a felhasználót. Az algoritmus választ adhat arra, hogy milyen kórképek állhatnak a tünetek hátterében, milyen laboratóriumi képalkotó vizsgálatok szükségesek, segít abban, hogy megértsük, mit jelentenek a vérvételi eredmények, az ultrahang, röntgen, CT, MRI leletek. Kovács Nagy Áron dr. Pukoli Dániel neurológus adjunktust, az első magyar orvosi ChatGPT fejlesztőjét kérdezte. Korábban azt nyilatkozta, hogy ez az eszköz természetesen nem helyettesíti a személyes konzultációt egy orvossal. Miben válhat akkor segítségünkre ez az eszköz, és mennyire vehetjük készpénznek azt, amit állít? Valóban ez a weboldal nem helyettesíti a személyes orvosi konzultációt, a szolgáltatás elsősorban információs célokat szolgál, segíti a felhasználókat abban, hogy jobban megértsék az egészségügyi állapotokat és ugye a lehetséges tüneteket. Tehát az itt nyújtott információk alapvető tájékoztatásnak kell tekinteni, amelyet orvosi szakvéleménnyel kell megerősíteni. És milyen gyakran fejlesztik egyébként ezt az eszközt, vagy hogyan kell elképzelni? Talán ön magát fejleszti? Magát a szolgáltatást azt rendszeresen frissítjük, hogy a legújabb egészségügyi információkat és irányelveket tükrözze. Ezen kívül figyelemmel kísérjük a felhasználói visszajelzéseket is, hogy a tovább finomítassuk mind a felületet, mind a mesterséges intelligencia funkcióit. Az automatizált rendszerek, mint ugye a mesterséges intelligencia alapú diagnosztikai eszközök, azok a folyamatos tanulási algoritmust használnak, amelyek lehetővé teszik a rendszer számára, hogy a felhasználó interakciók alapján fejlődjön. Ez az adaptív tanulás segíti a weboldalnak, hogy egyre pontosabb és relevánsabb információt nyújtson a felhasználóknak. A ChatGPT-vel egy gyakori probléma az, hogyha nem tudja valamire a választ, akkor elkezd hazudni. Ezt hogyan tudjuk kiszűrni? Szokott ez az eszköz hazudni, vagy hogyan észlelhetjük, ha ezt teszi? Alapvetően ezt úgy hívjuk, hogy halucináció. Hát igazából elkezd halucinálni, hogyha nem tudja rá a megfelelő választ, de ezt még kiküszöböltük azzal, hogy majdnem 100 000 egészségügyi dokumentumot tanítottuk be, magát a mesterséges intelligenciát, és alapvetően gyakorlatilag minden egészségügyi kérdésre tudja a választ, ezáltal nem is fog halucinálni. És az orvosok hogyan tudják felhasználni ezt az eszközt? Milyen területeken segíthet nekik? Jelenleg több tucat szakorvos, illetve házi orvos használja magát a szolgáltatást, és elő is fizetett rá. Az ő visszajelzések alapján nekik abban segít, hogy egy iránymutatást ad, hogy merre is kellene a beteget tovább irányítani, milyen olyan ritka betegségek fordulhatnak elő, amelyek első blikre talán nem jutnának az eszükbe, illetve hogy a saját gondolatmenetüket tudják ezáltal ellenőrizni. Trendidők.